A mai napon iskolánk a Jókai Mór Református Általános Iskola 4. D osztályos tanulói fognak szolgálni közöttünk, felkészítő tanáraik Téglásiné Nagy Éva, Ecsegi Tótné Kovács Barbara. Még frissen él emlékeinkben a húsvéti történet. Emeljünk ki egy fontos részletet. Jézus elfogásakor és elítélésekor vádlói elferdítették az igazságot. A főpapok el akarták ítélni Jézust, mert féltek, hogy megdönti a hatalmukat. Mivel nem találtak benne bűnt, hamis tanúkat hívtak, hogy elítélhessék. Jézus tűrte az igazságtalanságot. Nem védte meg magát, mert tudta, hogy életét kell adni az embere bűneiért. A kereszten Jézus elhordozta az ember igazságtalanság és a hamis szavak büntetését is. Isten fia ártatlanul szenvedett a mi bűneinket, azzal, hogy életét adta az emberekért, megmutatta végtelen szeretetét. Az izraeli törvények szerint a peres vitásügyekben a vének tanácsa döntött. Minden attól függött, hogy a tanúk mit vallottak. Két tanú egybehangzó vallomása alapján hoztak ítéletet. Ezért volt fontos, hogy senki se hazudjon a vallomások során. Ám a hazug szavaknak is megvolt a következményük. Ha kiderült, a hamis tanút is felelősségre vonták. A törvényhozók semmibe vették a 9. parancsolatot, melyben Isten útmutatást ad a beszédünkre, hiszen azzal hatunk másokra. Bátoríthatunk, de meg is bántatunk valakit. Ne tanúskodj hamisan fele barátod ellen! Isten ebben a parancsolatban azt kéri, hogy ne hazudjunk, ne ártsunk másoknak az igazság elhallgatásával vagy elferdítésével. Ma tehát az igazmondást vizsgáljuk meg. Röviden így is mondhatjuk a 9. parancsolatot. Ne hazudj! Vagy pozitív formában mondj igazat! Sajnos sokan ma már nem is tartják bűnnek azt, amit a nyelvükkel elkövetnek. Pedig tudjuk, hogy egyetlen szóval is lehet bántani, ha rossz indulat, harag, gyűlölet, hamisság van a szívünkben. Ekkor is fenyeget a hamis tanúskodás veszélye. Szókratész görög filozófus szép példát adott a tiszta szívűségre és az igazmondásra. Futva ment egyszer egy barátja, és izgatottan kérdezett. Hall csak, Szókratész, ezt el kell neked mesélnem, hogy közös ismerősünk hogyan? Szókratész félbeszakította. Megállj! Amit mondani akarsz, átengedted a három rostán? Miféle három rostán? Kérdezte az csodálkozva. Az első rosta az igazság. Amit el akarsz mesélni, igaz? Nem tudom biztosan. Én is úgy hallottam mástól. A második rosta a jóság. Amit mesélni akarsz, valami jó? Nem az. Éppen ellenkezőleg. Mondta kedvetlenül a másik. Mondta a bölcs. Akkor hadd alkalmazzuk a harmadik rostát. Szükséges-e tudnom azt, ami téged úgy izgat? Szükségesnek éppen nem szükséges. Tehát, nevetett a bölcs.
Ha az, ami téged úgy izgat, sem nem igaz, sem nem jó, sem nem szükséges, akkor ne terhelj vele. Az igazmondás törvényét sérti az, ha valakinek jól esik, hogy másokról rosszat mondjon, pletykáljon. Egyszeriben elveszthetjük önbizalmunkat, az életkedvünket, amikor két embert hallunk beszélgetni, és adott pillanatban rájövünk, hogy rólunk beszélnek, és amit beszélnek, az borzasztó, és akkor végünk van. A pletykával rontani lehet valaki jó hírét. Ez még nem szükségképpen hazudozás, mert a pletykával sok igaz dolgot is lehet mondani. Igaz dolgokat mond, de rossz indulatú tálalásban. Könnyű sebet ejteni, nehéz meggyógyítani. Az igaz mondás sértése a könnyelmű ítéletalkotás is. Ma az úgynevezett digitális kütyük korában az internet elterjedésének egyik legsúlyosabb veszélye a gyalázkodás és rágalmazás. Leginkább a fiatal nemzedék internetezik blogol és kommentel, álnévvel, név nélkül mindenféle módon. Néha meggondolatlanságból, máskor szándékosan állít valaki valami retteneteset, borzasztót. És itt talál a 10 parancsolathoz Jézusnak ez a szava. A szív teljességéből szól a száj, mert a szívben laknak a gonosz indulatok, vagyis a szívünk kellős közepéhez talál el Istennek ez a parancsolata. Isten azt is akarja, hogy ne forgassam ki a másik szavát. Isten azt is akarja, hogy ne rágalmazzam a másikat. Az igazmondás ellentéte a hazugság. Aki rágalmaz, nyilvánosan és szándékosan hazudik. Ez már szándékos kísérlet arra, hogy fele barátunkat megfosszuk becsületétől, még akkor is, ha ez tréfás vagy kegyes hazugság. A 9. parancsolat az igazság szeretetét hirdeti. Akkor leszünk igaz tanúk, ha szavainkkal fele barátainkat segítjük. A keresztény ember számára nem jöhet szóba hamis tanúzás. Ezért tehát vessétek le a hazugságot és mondjatok igazat. Mindenki a fele barátjának, mivel hogy tagjai vagyunk egymásnak. Amikor Isten törvényét olvassuk, óhatatlan az az érzésünk, hogy Isten a parancsolatokban jószerével csak tilalmakat állít fel. Mit ne tegyünk így, ne lopj, ne ölj, ne paráználkodj, ne kívánj, fele barátod ellen hamis tanúzást ne tégy, csupa nem. Ám ezek a nemek mindig magukba foglalnak egy igent, a tiltást mindig megalapozza valami buzdítás. Egyetlen mondattal megvigasztalhatunk, kedvre deríthetünk valakit. Thank you.
A hazugságok, amellyel a nép elítélte Jézust, gyűlöletből, rossz indulatból fakadtak. Mindannyiunknak dolgozni kell azon, hogy a gyűlöletet, rossz indulatot elcsitítsuk a szívünkben. Helyette dicsérő, bátorító szavakkal forduljunk társainkhoz. Így. Bántó szava. Ne szólj hozzám, utállak. Igaz szava. Nagyon megbántottál azzal, amit tettél. Hagyj legyek egy kicsit egyedül. Bántó szava. Ő a hibás, ő tette. Igaz szava. Lehet, hogy nem jól emlékszem, beszéljük meg. Bántó szava. Mikor leszel már kész? Ne ügyetlenkedj. Szava. Gyere, segítek, ketten megcsináljuk. Szava. Nem veszünk be a csapatba, menj innen. Igaz, sajnálom, nem sértésnek szántam, játszunk együtt. Csak igaz szóra tanítanak bennünket az édesanyák is. Ma értük is imádkozunk. Mielőtt nyugodni mennél, imádkozzál, gyermekem, így szól jó anyám minden este én nekem. Jó anyám megdicsér, homlokomra adj egy csókját, és aztán nyugodni tér, de én nem. Én kezeim még jobban összekulcsolom, és hálás szívvel, jó anyámért, Istenhez imádkozom. Köszönöm Istenem az édesanyámat, amíg ő véd engem, nem ér semmi bánat. Körülvesz virasztó áldó szeretettel, értem éjjel-nappal dolgozni nem restel. Áldott teste, lelke, csak értem fárad. Köszönöm Istenem az édesanyámat. Köszönöm a lelkét, melyből reggel este imádság száll hozzád, gyermekéért esdve. Köszönöm a szívét, mely csak értem dobban. Itt a földön senki sem szeretett jobban. Köszönöm a szemét, melyből jóság árad, Istenem. Köszönöm az édesanyám. Te tudod, Istenem, milyen sok az árva, aki oltalmadat, vigaszodat várja. Leborulva kérlek, gondod legyen rájuk, hiszen szegényeknek nincsen édesanyjuk. Vigasztald meg őket áldó kegyelmeddel, nagy-nagy bánatukat takard el, temesd el. Áld meg édesanyám járását, kelését, áld meg könyhullását, áld meg szenvedését. Áld meg imádságát, melyben el nem fárad, áld meg két kezeddel az édesanyámat. Halld meg, jó Istenem, legbuzgóbb imámat. Köszönöm, köszönöm az édesanyámat. Megáldjon téged az Isten, az Sionról kegyelmesen, ki teremtette az eget, a földet és mindeneket. Megáldjon téged az Isten, Kedves gyülekezet, az nem meglepetés, hogy ma anyák napja van, hiszen mindenki tudta és készültünk erre, viszont a 8., illetve ez már a 9. parancsolat, így van, mert május van. A 9. parancsolatnak egy olyan üzenetét érthettük meg a 4. D-osztályosokon keresztül, amelyet így foglalhatunk össze, hogy gyógyító parancsolat. Köszönjük szépen a kedves felkészítő tanároknak, negyedik déseknek, hogy úgy érthettük meg ezt a parancsolatot éppen anyák napja ünnepén, hogy ezzel ennek a komolyan vételével nagyon sok bajt, betegséget, sebet lehet gyógyítani. Arra kérünk benneteket, hogy tegyétek meg ezt a családotokban, az iskolában és az élet minden területén. Az is meglepetés volt, hogy
Az iskolánkban elrejtőzött egy csengettyűs zenekar. Gratulálunk hozzá, ez egy nagyon komoly felkészítést, koncentrálást igényel. Gratulálunk az osztályközösségnek ehhez a szolgálatához is, és ha lehet, ne hagyjátok teljesen abba, még akkor is, hogyha sok időt és figyelmet igényel. Így kívánunk áldást iskolánkra, a 4. D-osztályra, a teljes gyülekezetre és az jelenlevő édesanyákra. Készüljünk arra, hogy Isten üzenjen számunkra igéje által. Az 546. ének 4. versét énekeljük Isten üzenetére, annak elfogadására készülve.